A mindennapi főtételért a nagybecskereki népkonyhára járó 250 személy egyike Tosi Gyibolya. Jelenleg munkanélküli, szociális segélyből él, és számára nagyon sokat jelent az itt kapott meleg étel. Nagyon sokat jelent, nagyon sokat. Mindig is keresgetek munkát, így priváton még, ahon van munka, ottan dolgozok, ahon nem, úgy, hogy mennyi van, ahogy. Mivel a jelenlegi népkonyha nem felel meg teljes egészében a követelményeknek, a nagybecskereki önkormányzat erre a célra egy új helyszínt biztosított. Az új konyhát a tervek szerint ebédlőrésszel is ellátják. Humánusabb feltételeket szeretnénk biztosítani a rászoruló polgárainknak. Ezért úgy döntöttünk, hogy a Miroslava Tirsava utcában lévő épületünket népkonyhává alakítjuk át, a Vörös Kereszttel közösen már meg is kezdtük a felújítását. A munkálatok során lecserélték az ablakokat és az ajtókat, valamint elvégezték a falak szigetelését is. A terv szerint itt egy elosztó központ létesül majd a rászorulók részére. A népkonyha szolgáltatásait igénybe vevők mellett ebbe a központba járnak majd azok is, akik támogatásként élelmiszercsomagokat kapnak. Itt osztjuk majd ki a tisztálkodási szereket is, tehát ide összpontosul majd mind a nagybecskereki, mind a környékbeli rászorulók ellátása. A népkonyha 250 támogatottja mellett 340 család is rendszeresen kap élelmiszercsomagot a nagybecskereki Vöröskereszttől.